Jó hírt tudok mondani mindenkinek, aki békét szeretne, és rossz hírt azoknak, akik háborúpártiak. Az amerikaiak egyáltalán nem adták fel a békecsúcs találkozót, egyáltalán nem adták fel az előkészítést, zajlanak az előkészületek. Az egyetlen kérdés az időzítés, hogy mikorra sikerül olyan állapotba hozni az előkészületeket, hogy azok már azzal a reménnyel fognak kecsegtetni, hogy valami nagyon pozitív vége lehet, eredménye lehet ennek a béke csúcs találkozónak. Úgyhogy a külügyminiszter kollégák kapcsolatban vannak, ez jó hír, az amerikaiak nem akarnak eszkalálni, ez is jó hír, számítanak ránk, számítanak a magyar békepárti politikára, azt nagyon nagyra becsülik, úgyhogy azt hiszem, hogy mindenki számára, aki békét szeretne, nem szeretné azt, hogy háború legyen a szomszédságban hosszú távon, számukra csak jó hírekkel tudok szolgálni ezután a találkozó után. Hát a háborúpárti európaiaknak most azt hiszem, hogy csalódottságot kellett okozni.